Tudja, hogy melyik az a szobor, amit át akarnak helyezni? Nem tudom. Nem tudja? Nem tudom. Nem foglalkozik vele? Nem. Nem is érdekli, hogy fog kinézni a dobótér, ha átváltoztatja? Nem. Miért? Kora miatt, vagy mi? Igen. Igen? Hány éves vagy? 74. Végül is miért ne lehetne igaz, hogy az idős urat nem érdekli annak az alkotásnak a sorsa, ami most borzolgatja az egriek kedélyét. Úgymond megtisztulna a dobótér. Eger országos tervpályázatot hirdetett erre még 2008-ban. Ennek a gyakorlatilag minden pályaműve a végvári harcosok szobornak az elmozdítását javasolta. Vázolta a városi vitát kiváltó helyzet alapját Látkai Attila főépítész. Erről a szoborról azt kell tudni, hogy ez már születése pillanatában vitatárgya volt, csak az alkotó ragaszkodott ahhoz, hogy a szobor a dobótérre kerüljön. Csak hogy a nem egrieknek is világos legyen, a várral szemben állva a dobótér utolsó harmadában van Strobl Alajos híres neves dobószobra. A tér elején jobbkézre és merőlegesen az említett szoborra áll Kisfaludi Strobl Zsigmond végvári vitézek kompozíciója. Ez az utóbbi a vita tárgya, illetve annak áthelyezése. Ennek a szakmai indoka, írta dr. Kuruc András, a Városfejlesztő Kft. Vezetője, hogy a városháza nem tud kitárulkozni a dobótérre, a szoborcsoport lényegében a városháza látványát elnyomja, illetve megbillenti a tér egyensúlyát. Nagyon ellenezzük mindannyian végül is. Már mit, hogy elvigyék innen? Így van, ez itt volt, maradjon itt. Itt a burkolatot kéne csak helyrehozni, mert ez gyötrelem, ami itt van. Ha karácsony van, ha ünnep van, ezen kéne módosítani. Nem tudom, én nem értem ezt. Annyi pénze van a városnak, hogy ezzel foglalkozzak. Tiltakozik így módon Váradi Zoltán. Ő így, más egriek meg aláírás gyűjtenek. Egy turista budapesti csoportot meglepi a hír. Hát én szerintem esztétikus és jó helyen van. Kár lenne innen elvinni. A térnek a hangulatát emeli. Sajnálnánk, ha elvinnék innen. Most azt mondják, hogy többek között azért, mert hogy a városházát takarja például a túloldalról nézve. Na és? Túloldalról nézve? Ja, hát akkor nézik erről az oldalról. Az idegen derül, a főépítész meg próbálja átgondolni, milyen érvek állnak a pályázók mögött. Gyakorlatilag a bejárata elé kerül, úgyhogy a városházából kilépők, például egy esküvő után a násznép, a szobor hátát látja, hogy finoman fogalmazzunk. Megszűnik az a kapcsolat, ami valamikor volt, hogy a városháza erkélyéről egy március 15-e alkalmával el lehetett szavarni a nemzeti dalt. Most ez a szobor ezt lehetetlenné teszi. A városháza erkélye és a tér között nincs kapcsolat. A végvári vitézekkel átelemben egy padon ül és olvas egy hölgy. Csak vélem, hogy egri. Igen, igen, azt hiszem, hogy ez a két szobor itt üti egymást. Ha méltó helyre teszik, akkor el tudom képzelni. Az egyik érv az, hogy az a probléma, hogy a városházát takarja például innen is, ahol ön ül. Igen, van benne valami. Végvári Zoltán azt mondta, hogy ugyanakkor valami mással elcsúfítanák a teret. Hát én nem tudom, én néztem a várostervet, és azt mondják, hogy beleillik, nem illik egy üvegpalota, hova illik ide Eger városába. Miért hát üvegpalotát építenének ide? Hát, meg kell nézni, ott van a városterv, hogy milyen üvegépületet csinálnak ide. Megnéztem a tér mellett kifüggesztett tervet, találtam rajta üvegpalotát, de nem a dobótéren. És ezen a látványterven már nincs rajta a végvári vitézek szobra. A mostani hely tehát rossz, keressünk egy új helyet. Jelen pillanatban ott tartunk, hogy a városlakókat kérdeztük meg, hogy hol tudnák elképzelni a szobor új helyét. Több javaslat is érkezett. A várbejárat előtti Dózsatér merült föl, a szúnyog közben kialakítandó új park merült föl, de ötletként fogalmazták meg akár a bazilika melletti majdnem körforgalmi csomópontot. Ezt például azzal indokolt az egyik egri lakos, hogy Olaszországban több helyen van olyan, hogy a városba autóval érkező, az már találkozik egy olyan szoborral, ami a város hangulatára, szellemiségére utal, és szerintem a bazilika melletten ez a szobor ezt a funkciót kiválóan betölteni. Két irányba megy tehát a, hogy is mondjam,
puhatolózás, gyűjtik az aláírásokat a szobor maradásáért a dobótéren. A város vezetése megkeresi az új helyét a szobornak. Nyilvánvaló, hogy nem a városlakók fogják népszavazással eldönteni egy szobornak a helyét, de az ő véleményükre, ötleteikre, javaslataikra kíváncsiak vagyunk, és ezek figyelembevételével, ahogy azt szabályosan kell, a képzőművészeti rektorátus bevonásával egy szakmai testület fogja eldönteni, hogy hol legyen ez a hely. Addig is, és mindeközben pezseg a nyári idegenforgalom a dobótéren. Nagyon tetszik, én voltam már izen, de valójában nem került sose. Pedig hát itt van szem előtt a főtéren. Igen. De lehet, hogy eltűnik innen nem sokára. Hát, ja, ez a szobor? Igen. Miért? Városrendezési szempontok miatt áthelyeznék valahova a város más pontjára. És mi a fenének? Jó helye van annak itt, meg erre kell pénzt költeni. Hát én nem tudom, ezt nem értek hozzá.